én is. Vagy ha magam vagyok, ja, van kedvem, nincs. Száma is a kávé. Akkor van. Utána megint ideálózok, készíteni, megteszünk a dolgokat. Next station. Beograd centar. Približavamo se posljednjoj stanici. Molimo vas da se pripremite za izlazak. Srbija voz vam želi prijatan boravak. Na izlazu, budete na izlazu, naći ću izlaz, još sam sa učkom. Da. Samo. Važi, hvala lijepa. We are approaching terminal station. We kindly ask passengers to prepare to exit. Srbija voz wishes you a pleasant stay. Akkor nem magyar. Köszönöm.